elsőre hihetetlennek tűnő hírt olvastam. Ez arról szólt, hogy Kanadában egy férfinek hirtelen egy gondolata támad, hogy ő most nagy lelkű lesz, és elkezdett ismeretleneknek pénzt osztogatni. És a végén az lett belőle, hogy a rendőrök megfogták, és bevitték a helyi kórház pszichiátriai osztályára. És először az ember azt gondolja, hogy hát hogy lehet, meg micsoda eljárás ez. A gyerekei is háborogtak, hogy hát apu csak jót akarta, megtakarított pénzét adta oda idegeneknek. De bizony ez a mai világban hát annyira abszurd dolog, hogy elmegy gyógyászati kivizsgálásra vitték be. És ebből az alkalomból eszembe jutott Khalil Gibran Homok és Tajték című művéből a Bölcs király története, amelyik arról szól, hogy a távoli Virani városának volt egy bölcs királya, és a városban volt egy gyönyörű kút, egy mélyvízű tiszta kút, és az egész város azt használta és abból ivott. És bizony egyszer egy gonosz boszorkány egy éjszaka odalopózott, és egy folyadékból 7 cseppet öntött bele, és azt mondta, ettől a perctől kezdve, aki iszik a kútvízéből, az megbolondul. És reggel oda is járult a nép, a király és az udvartartása kivételével oda járult a kúthoz, és hát ittak belőle, és már délelőttre elkezdődött közöttük a suttogás, hogy megbolondult a király, nem kormányozhat minket egy bolond király, meg kell döntenünk, le kell taszítanunk trónjáról. És ez így ment egész nap, míg aztán naplementekor a király és az udvartartása is a kúthoz ment, és az arany serlegével merítette a kútból és ivott, és este a Virani városában örömünnepet ültek, és azt mondták, végre visszanyerte az eszét a király. Tehát az, hogy valaki megbolondult, az nem azt jelenti, nem egy objektív fogalom, csak annyit jelent, hogy eltér a normáktól, és a bolondok között az idézőjelben normális számít bolondnak, az idézőjelben normálisak között pedig a bolond. Mivel ennek a kijelentésnek és ennek a definíciónak semmilyen öntartalma nincs, ezért értelmetlen, hogy használjuk. Magyarán bolondság azt mondani bárkire is, hogy bolond. Sziasztok!